Az előző videómban beszéltünk arról, hogy megérkezett hozzánk a 4D lipolézer, de nem csak ez érkezett hozzánk egy HIEM gép is, vagyis egy felső kategóriás HIEM, aminek elég furcsa neve van, Sculpt Pro Ultra, utának nevezzük, ez már nem egy első generációs HIEM, ez már a legújabb generációs. Így még jobb eredményeket érhetsz el vele. Ezzel a géppel fél óra alatt 20 000, minthogyha 20 000 felülést végeznél, vagy hogyha a popsidra tesszük, szóval ha a hasadra tesszük, ha a popsidra tesszük, akkor 30 000 guggolással ér fel fél óra ezzel a géppel. Ezzel garantáltan másnap látványos eredményt fogsz látni a tükörbe, illetve nincs fáradtság, nincs izomláz, úgyhogy ez egy csúcskép. Viszont ennek is több feje van, ahogy látjátok, 4 féle fej van, hasra, popsira, belső combra, hátsó combra, karokra is lehet rakni. Kinek mire van szüksége? Azt még nem mondtuk, hogy hol. Liana Slim Shape.